Micsoda boldogító perceket köszönhettem a hazaszeretetnek. Hány alkalmat, mely szívdobogtató meglepetést okozott idegenben, ahogy a magyar zászló rám köszönt, az anyanyelv megszólított az utcán, s ha világnyelven szárnyalt a siker, sírva fakadt a himnuszban a honvágy. Aztán szégyenlős lett a szeretet, valaki mindig elsápat miatta, s tudatta, hogy hallgat valamiért, én is tudtam, hogy vár a pillanatra, de hogy milyen kíméletlen velünk, most tudhattuk meg, ajkunk harabdálva, mint a család a háború alatt, mikor anyjukat meggyalázni látta. Egy illúzió megint elbukott lassan elfogy az idő a reményre. Torba fulladt aranylakodalom másnapján, forra méreg, dől a szégyen. Ám mintha nem is volna vereség, nincs katonája, csak diplomatája. Csupán erőnk gyöngítése folyik az életfogytig tartó megvonásban. Annak fáj ez, aki idevaló, és érzi is, Ebből a porból nőtt föl, és magáévá tette földjei ásványait, a gabonát, a szőlőt, és amit világából megemészt átlelkesül fölfénylő ölelésbe, meghalhat bár, de akkor is marad, mint Magyarország egyik ország része.